Lenácizták Orbán Viktort, és rasszista kijelentések is elhangzottak az MSZP rendezvényén. A nagygyűlés az adócsalásért tavaly jogerősen elítélt Sas József kabaréjával kezdődött. A többségében nyugdíjas résztvevőket buszokkal szállították a budapesti Papp László sportarénába, akik vastapssal fogadták Gyurcsány Ferenc volt kormányfőt. A rendezvény egyetlen politikai szónoka a pártelnök Mesterházy Attila volt. A politikus bejelentette, tavasszal az utcára vonul az MSZP, a kormány szerintük diktatórikus hatalom gyakorlása miatt. Addig aláírásgyűjtést indítanak a magánnyugdíjpénztárakat, az adórendszert és az alkotmánybíróságot érintő intézkedések miatt. Alapítottam egy BT-t. Igen. Az a neve, hogy Betlen BT. Egész karácsonykor betlehemezni fogok. A TB és adócsalásért 2009-ben jogerősen felfüggesztett szabadságvesztésre ítélt Sas Józsefnél csak a szocialisták rendezvényére késve érkező Gyurcsány Ferenc kapott nagyobb tapsot. A többségében nyugdíjas, 10 000-es publikum szervezetten érkezett buszokkal az ország minden pontjáról. A pártvezetés szerint sokan csak a hóesés miatt maradtak távol. Az MSZP által demokráciavédőnek nevezett rendezvényre látogatók közül többen a jelenlegi miniszterelnök távozását követelték. Üzenjen, tessék! Hát annyira meg vagyok lepődve, hogy én üzenhetek neki, de egy nagy szemétláda, én azt tudom neki mondani. Átverte nyugdíjasokat. Orbán, takarodj! Még mit mondjak ehhez? Üdvözlöm, és mondja meg neki, jön az egészségemre ottan a Felcsúti tanyáján. Egy kis jó tokai. Ja, és még meg szeretném tőle kérdezni. Állítólag ő Orsós Viktor volt. Megmeri már bemeri vallani. És a Csarnokban is folytatódott a hangos tiltakozás. Több rasszista kifejezés is elhangzott, sokan a miniszterelnök távozását követelték. Aki egyetért velem, hogy fel kell, hogy vegyük a kesztyűt, az kiáltsa velem egyszerre, hogy felvesszük! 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 A párthívek buzdítása és az MSZP erős embereinek személyes üdvözlése után Mesterházy Attila rátért az Orbán kormány tételes bírálatára. Felemlítette a kormány alkotmánybíróságot érintő döntését, a magánnyugdíjpénztári befizetések államosítását is, nem hagyta szó nélkül a Járai Zsigmond és Polt Péter kinevezését, sőt azt is ígérte, hogy felszámolja az Orbán kormány által létrehozott terror elhárító központot. És azt is megígérem, hogy amint lehetőségünk lesz rá, és lesz rá lehetőségünk, a Magyar Szocialista Párt kárpótolni fogja azt a 3 millió embert, akitől elvették a magánnyugdíjpénztári befizetését. A szocialisták petíciót fogalmaztak meg, és aláírásokat gyűjtenek a kormány szerintük elhibázott lépései ellen. Innét üzenjük a kormánynak, ha nem változtat arrogáns stílusán és politikáján, tavasszal az utcára fogunk menni, és 10 000-ekkel együtt fogjuk harsogni. Elég volt! Mesterházy burkoltan üzent Gyurcsány Ferencnek is. Úgy fogalmazott, egységes MSZP-t akar, amiben meg kell szüntetni a kibeszélést, és elküldeni azokat, akik a politikai hatalmukat a haszonszerzésre használják fel.